Sziasztok, én Podi vagyok, ez pedig a Podi Filmcraft. Most meg fogom mutatni nektek, hogy a Podi Filmcraft csatornán ezeket a zöld hátteres dolgokat hogyan lehet kiukasztani. Itt van egy példa rá, itt a Free Green Screen-nél, itt a Spaceship. Itt láthatunk egy ilyen űrhajót, ami megérkezik, egy kis füstöt is kinyom magából. És elfordul. Most először is ezt hogy tudjátok letölteni ezeket? Itt a link leírásában benne lesz majd ez a cím itt. A freemake.com-ról tudjátok letölteni, egyébként a download feliratra mentek, itt rákattintotok. És a freemake video downloader setup exit letöltitek, telepítitek, és ezt a webcímet itt bemásoljátok, és gyakorlatilag nem ezt, hanem mondjuk itt a videónak a linkjét, de az teljesen egyszerűen működik, és az szépen letölti ott nektek. Mindig HD-ban próbáljátok meg letölteni. Most ahhoz, hogy ezt használjuk, kell lenni alapból egy videófájlunknak. Én most kiválasztottam egyet, itt egy stég látszik. A legjobb, hogyha az ilyen felvételeknél állványról veszitek fel, mert akkor nem fog elmászni a kilukasztott hátterű 3D. Itt ezt elhibáztam, mert kézből vettem föl, azonban ezt gyorsan tudjuk orvosolni, legalább tanulunk valami újat, a tracker palettán, hogy ki van jelölve ez a fájl itt, a Stabilize Motion, kiválasztjuk, és akkor ezt ráhúzzátok itt egy pontra. Nagyon fontos, hogy a videó elejéről kezdjük ezt az egészet. Itt ez a ház, ez mondjuk eltér, itt a pixelek is egy kicsit többitől. Ez egy olyan pont lesz, amit megadtam, és gyakorlatilag helyre fogja húzni ezt a kamerarengást, tehát ez a ponthoz fog viszonyulni. Mindjárt meg is látjátok, hogy miről van szó. Nyomtak egy plét, illetve ez analizálja most az egészet. És akkor szépen végigvárjuk. Most látjuk, hogy ez végigért, tehát befejeződött ez a Stabilize Motion. És itt látjuk a belenagyítók itt a görgül, akkor látjuk, hogy ilyen kis pontokat rakott le. Nincs más dolgunk, mint azt mondom, hogy Apply-t elfogadjuk, X és Y tengelyre érvényesítjük. Látszik is, hogy így elmászott a kép teljesen, de ne ijedjünk meg, ez csak annyit jelent, hogy nekünk folyamatosan helyre húzza a képet, és ezáltal olyan, mintha nem mozogna a kép. Ezt úgy tudjuk orvosolni, ezt a dolgot, hogy egyszerűen rányomjuk a képre. Mondjuk egy ennyit. És akkor mindig ki fog lógni. Hát igen. Nagyítom még rajta. Hát most a minőséget azt már jól lerontom, de nem ilyen képpel kéne talán, vagy videó anyaggal kéne dolgoznom, ami ennyire remeg. Na mindegy, megoldottuk nagyjából azt, hogy ne remegjen. Tehát ezt itt teljesen egyszerűen megoldhatjátok, állványról fölvesztek egy jelenetet egyébként. Na de nézzük is, hogyan történik maga a lyukasztás. Behúzzátok ide azt az MP4-et majd, amit letölt nektek. Látjátok, hogy az elején van ez a kis logó rész, és akkor innen jön az űrhajó, de hát mondjuk innen fog mondjuk az animációt, körülbelül mert így tetszik, akkor a Ctrl-Shift-D-vel levágjuk ezt a részt. Ez kuka, fejére húzom, és itt az effekt palettán keresünk egy olyat, hogy keying, és itt van egy kill light, 1.2, rákattintunk, előjön az effekt palettánk, és itt van a screen color, nincs más dolgunk, mint ezt a kis kijelölő eszközt rávinni a zöldre, és már el is tűnt. Semmit nem kell állítgatnunk, mert olyan szépen kiválasztottam ezt a zöld hátteret direkt, hogy ne kelljen semmivel foglalkozni, és nyilván hát egy 3D-s rendernél nincsen azzal gond, hogy gyűrődik a háttér, mert ott az csak egy zöld fólia volt, pont ezért. Na most, itt látjuk is az animációnál, hogy már is ott van az űrhajó a képen. Most ezt meg tudjuk fogni ezzel a kis nyilacskával, és szépen behelyezzük oda, ahova szeretnénk. Itt már nem kell foglalkozni, hogy hol van vége, hiszen az valójában ki van lukasztva már, úgyhogy bárhova vihetjük a fájt.
és itt látjuk, hogy érkezik az űrhajó. Érkezik az űrhajó, hatalmas nagy. Egy kicsit túlzásba is estünk, mert hatalmas nagy, viszont nincsen ezzel baj, mert megfogjuk, és a shiftet nyomva tartva összekicsítjük. Azt mondom, hogy szerintem ez így néz ki jól, ha itt fog forogni, és kifújja magából a füstöt éppen. Mint kifújja a füstöt, ugye még egy probléma van, hogy itt a füst le van vágva. Hát ezt egy maszk túllal szépen meg is oldjuk. Így, hogy ne legyen majd levágva, és akkor ez csak ilyen fantázia szinten az a lényeg, hogy benne legyen az űrhajó. Kinyitjuk a palettát, és a... Nem kell mindig csinálni ezt a maszkolást, mert van, ahol egyetlen nem is szükséges. Meg ha az űrhajót teljesen úgy állítottam volna be, hogy itt a sarka a videónak, akkor nem kellett volna, de én most így szerettem volna. Kis feathert adunk neki. Egy kis expanziont is így vissza. És akkor már szépen el is tűnt ott a füst, hogy lejön. Fordul az űrhajó. Marom jó. Még egy dolgot csinálhatunk. Ha fullra teszem, akkor a minőséget megpróbáljuk hasonlóra rontani, de hát nagyjából ez nagyjából viszonyul a filmünkhez. Tehát itt már csak színezgetés van hátra. Ami még érdekes lehet, hogy mondjuk amikor kinyomja a füstöt, akkor tennék még oda egy kis füstöt, ami visszacsapódik mondjuk a vízről. Itt egy ilyen smoke charge-ot fogok használni, amit az Action Pack-ból egyébként el lehet szedni az internetről. Kérésre felrakhatom ezt is esetleg zöld háttérbe. Ezt behúzom ide a palettára, ide egyel följebb fogom. És itt az a vége, hogy itt megy a füst. Nekem csak ez a rész kéne mondjuk. Ez is esetleg fordítva, vagy így is jó lesz, nem tudom, milyen látja. Jók egy effektet, egy color correction-t, levázt, és egész feketére teszem, mert ennek is elég fekete volt a füstje. De amikor ez kinyomja a füstöt, ez az űrhajó, akkor azt szeretném mondjuk, hogy ott is felszabadul a füst. Mondjuk innen. És itt csinálunk egy animációt is, még pedig a Transformers Opacity-t. Ezt ugye itt 100% itt meg nullára leveszem. És akkor ez szépen elő fog tűnni. És hogy felszáll. Hát visszacsapódott volna. A videó végén vettem észre, hogy kihagytam egy dolgot, úgyhogy ezt most gyorsan újból készítem. Itt a Grimoxnál az árnyékról lenne szó. Utólag most ezt gyorsan belerakom, egyébként nem egy nagy dolog, de jó, ha látjátok ezt is természetesen. Ugye itt annyi lenne, hogy az űrhajónk, ami megy, azt meg... És annyit csináltok, hogy ugye most lesz egy űrhajó, meg lesz belőle még egy. Megfogjátok és ezt a szépen lehúzzátok, mivel most tükröződésről lenne szó, ugye. Visszatükröződős talajról lenne szó, tehát egy csempe is lehet, vagy ugye ez egy víztükör, ezért ezt lehúzom ide, hogy gyakorlatilag itt ugyanaz történik folyamatosan, mint a két űrhajó jönne, és akkor ezt szépen betorzítom, az annyit tesz, hogy megfogom, és egy picit így összép húzom. 3D-be is tehetném, de egyébként sokkal egyszerűbb ez a megoldás jelen pillanatban, itt összenyomjuk, a víztükörre igazítjuk, körülbelül így néz neki. Kinyitom itt az űrhajót, ami az árnyékul szolgál jelen pillanatban, és az opacity-t így egész egyszerűen átállítom egy picit halványra, éppen hogy csak sejtesse. E blurt is tehetnék rá, de most jelen pillanatban nem teszek, mert most gyorsan akarom bemutatni nektek, és így már árnyék is van, és egyszerűen jön felénk az űrhajó, kifújja a füstöt, ennyire egyszerű. Tehát nagyon egyszerűen fantáziátokra van bízva, hogy hogyan használjátok ezeket a dolgokat, úgyhogy nyugodtan szedjétek őket. Azért vannak, és használjátok őket, és próbálgassátok. Köszönöm, hogy megnéztétek, Hodi voltam, iratkozzatok fel, és nyomjatok egy lájkot, ha tetszett a videó. Sziasztok!